sétálgattak, tehát nem állt jól neki. A férfi divat igazán Amerikából fejlődött. Egy elegáns úr volt, aki megrajzolt a hófehér csőt. Egy másik elegáns úr, Roosevelt elnök, sikerrel harcolt a válság ellen. Egy harmadik, Red Butler, az elfújta a szél főhőse. Egy negyedik, mindközül a legelegánsabb, George Gershwin, ezt a dalt írta. Oh!